Hunyadi Sándor, tűvétevő. Szőrén szálán elveszett, lába kelt a tűnek. Cénát, hogyha varni kell, most már mibe fűznek? Tűvétette a szobát, egész áldott este. Sírt a kislány, de a tűt hiába kereste. Lába mégse keltett, el senki se vitte. Meglelném, ha valaki keresni segítne. Megkérte a kiskakast, hogy keresnék ketten. Kukurikú, meglelem, ha keresni kezdem. Tűvétette a helyet, egész áldott este, a kis tűt a kakas is hiába kereste. Megkérte a kiskutyát, bízd a szimatomra, s úgy veheted, mintha már a tű meg is volna. Tűvétette a helyet, egész áldott este, a kis tűt a kutyus is hiába kereste. Megkérte a malacot, egyet se sír, húgom, azt a kis tűt neked én menten előtúrom. Tűvétette a helyet, egész áldott este, túrt a malac, de a tűt hiába kereste. Megkérte az egeret, utána a macskát, végül a vakondot is, de nem látta hasznát. Tűvétették a helyet, egész áldott este, macska, egérs, a vakond mind a tűt kereste. Ám hiába, nyoma se, volt sehol a tűnek. Cénát, hogyha varni kell, most már mibe fűznek? Sírt, csak sírt a kicsi lány, egész áldott este, s még álmában is talán mind a tűt kereste. Elsírt a bánatát reggel a csikónak, hozz egy fogót szaporán, rázd le a patkómat! Most verettem frissiben, vadonatúj mágnes, ezzel a tűt megleled, ne sír kicsi Ágnes! Térült, fordult a kislány, s mint egy fényes borha, pattant a tűz szaporán a mágnes patkóra. Örültek mindannyian a megkerült tűnek, s a fokába sorra mind piros cérnát fűznek.